Arany János családi kör. Este van. Este van. Kiki nyugalomba. Feketén bólingat az eperfalombja, zúg az éji bogár, neki megy a falnak, nagyot koppan akkor, azután elhallgat. Mint a lába kelne valamennyi rögnek, lomha földi békák szanaszét görögnek. Csapong a denevér az ereszt sodorván, rikoltoz a bagoly csonka régi tornyán. Udvaron fehérlik szőre egy tehénnek, a gazdasszony éppen az imént fejé meg. Csendesen kérődzik, igen jámborfajta, pedig éhes borja nagyokat döf rajta. Ballag egy cica is, bogarászni restel, óvakodva lépked hosszan elnyúlt testtel. Meg megáll, körülnéz. Most kapja hirtelen egy iramodással a pitvarba terem. Nyitva áll az ajtó. A tüzelőfénye oly hivogatólag süt ki a sövényre. Ajtó előtt hasal egy kiszolgált kutya, küszöbre a lábát, erre állát nyújtja. Bent a háziasszony elszűri a tejet. Kérő kisfiának enged inni egyet. Aztán elvegyül a gyermektársaságba, mint csillagok közé nyájas holdvilága. Egy eladójány a tűzre venyigét rak. Ő a legnagyobb, s szebb, a hajnali csillag. Vasalót tüzesít, új ruhája készen. Csak vasalás híja, s reggel ünneplészen. Körül az apróság vidám mese mellett, zörgős héjú borsót vagy babot szemelget. Héjából időnként tűzre tesznek sokat. Az világítja meg gömbölyű arcukat. A legkisebb fiú kenyeret kér, s majszól. Üszköd csóván néha tűzkígyókat rajzol. Olvas a nagyobbik, nem ügyelve másra. E fiúból pap lesz, akárki meglássa. Legalább így szokta mondani az apjok. Noha a fiú nem imádságon kapkod. Jobban kedveli a verseket, nótákat. E félét csinálni maga is próbálgat. Pendül a kapa most, letevé a gazda. Csíkos tarisznyáját egy szegre akasztja. Kutat az apró nép, örülne, ha benne madár látta kenyér darabocskát lelne. Rettenve sikolt fel, amelyik belényúl. Jaj, valami ördög! Vagy ha nem, hát? Lesz öröm, aludni se tudnak az éjjel. Kínálják erősen káposztalevéllel. A gazda pedig mond egy szíves jó estét. Leül, hogy nyugossza eltörődött testét. Homlokát letörli porlepettingével. Mélyre van az szántva az életekével. De amint körülnéz a víg csemetéken, sötét arcredői elsimulnak szépen. Gondűző pipáját a tűzbe meríti, nyájas szavú nője mosolyra deríti. Nem késik azonban a jó háziasszony. Illő, hogy urának ennivalót hozzon. Kiteszi középre a nagy asztalszéket, arra tálalja fel az egyszerű étket. Maga evető már. A gyerek sem éhes. De a férj unszolja, gyere közelebb, édes! Jobb ízű a falat, ha mindnyájan esznek. Egy-egy szárnyat, combot nyújt a kicsinyeknek. De vajon kizörget? Nézz ki, fiam, sára. Valami szegény kér helyet éjszakára. Miért ne fogadnunk be, ha tanyája nincsen? Mennyit szenved úgyis sok bezárt kilincsen? Visszajő a Jánka az utast behíván. Béna harc Filéppbe. Sok jó estét kíván. Isten áldja meg a kentek ételét is, így végezi a szót, meg az emberét is. Köszöni a gazda, része legyen benne, tölts a tálba anyjuk, ha elég nem lenne. Akkor híja szépen, hogy üljön közelébb. Rá is áll az könnyen, bár szabódik elébb. Éhöket a nagy tál kívánatos ízzel, szomjukat a korsó csillapítja vízzel. Szavuk sem igen van az alatt, míg esznek. Természete már ez magyar embereknek. De mikor aztán a vacsorának vége, nem nehéz helyen áll a koldus beszéde. Megered lassanként, s valamint a patak, mennél messzebbre foly, annál inkább tagad. Beszél. A szabadság véres napjairól, arca átpirosul és kedve felpirul, beszél azokról is, szemei könyvben úsznak,
kikkel más hazába bújdosott koldusnak. Elbeszéli vágyát hona szent földére, hosszú terhes útját, amíg hazaére. Az idős fiú is leteszi a könyvet, figyelmes arcával elébb görnyed, és mihelyt a koldus megáll a beszédben, meséljen még egyet, rimánkodik szépen. Nem mese az gyermek, így feddi az apja. Rátekint a vándor, és tovább folytatja. Néma kegyelettel függenek a szaván, mind az egész háznép. De kivált a leány. Ez, mikor nem hallják, és mikor nem látják, pirulva kérdezi tőle testvérbátyját. 3 éve múlik, hogy utána kérdez. Még egy esztendőt vár. Nem megy addig férhez. Este van. Este van. A tűz sem világít. Kezdi hunyorgatni hamvas szempilláit. A gyermek is álmos, egy már alszik éppen, féle billent fejjel az anyja ölében. Gyéren szól a vendég, s rá nagyokat gondol. Közbe-közbe csupán a macska dorombol. Majd a földre hintik az izegő szalmát, s átveszi egy tücsök csendes birodalmát. Köszönöm szépen!